Miau. De azt nézzétek, hogy mit csinál ez a fekete, hogy ha nyávogunk neki, vagy a szívecském, nyávog neki. Miau. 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 Ezt nézzétek, meg mit csinál a cicsa. Jaj. Miau. Ezt nézzétek, hogy miket tud csinálni ez a cicsa. Mert hivatalítva van. Azért van ez a gatya, vagy póló rajta. Ruha. Ruha. Vagy le ne tudja szedni. Ott tud mozogni. Na, jó van, ennyi elég volt. Sziasztok! Sziasztok! Ennyit mutatom magamat. Sziasztok! Majd még csinálunk majd néha videót róla. Sziasztok! Nyomtad. Nem még én.